felügyelete mellett ajánlott. Zsírleszívás. Bébi Gabi kövérnek találta magát. Üldözés. Kővári Tamás elfogott egy cserben hagyó gázolót. Lászlók. Palik és Jáksó együtt készül a nagy keresztvizsgára. Szép jó estét mindenkinek, ez itt a Találkozások este. Tudják, sztárok, pletykák, na meg pikáns történetek. Bébi Gabi megcsapoltatta combjait. Túl vastagnak találta, sőt a fenekéről is levetetett volna egy kis felesleget, de erről már lebeszélte a sebész. Azt mondta, ennek következményei már túl fájdalmasak lennének. Pedig Gabi ezekkel már tisztában van, hiszen nem először műtötték. Ez volt a 12. Bébi Gabi klinikai eset. Az énekesnő lassan már hazajár a különféle kórházakba és szépségklinikákra. A gyerekkori műtéteivel együtt ugyanis már 12 különböző beavatkozást hajtottak végre rajta. Én 1 kg 65 dekával jöttem a világra, és nagyon érdekes volt, mert sérműtétem volt 2, fülműtétem, mandulaműtétem, vakbélműtétem, tehát mindent, amit egy emberen el lehet képzelni, amit meg lehet műteni, az mind volt nekem. Gabi ezúttal zsírleszívásra érkezett, legnagyobb megdöbbenésére ugyanis már hosszú ideje folyamatosan támadják Jennifer Lopezre emlékeztetően telt combja és feneke miatt. Volt ő már 47 kiló is, de akkor is csak egy súlyos hasműtét miatt fogyott le drasztikusan. Utána pánikbeteg lettem, elkezdtem szedni különféle gyógyszereket, mert nem bírtam felmenni a színpadra, annyira rosszul voltam. Gondolom sokaknak ismerős ez a betegség, mert hát ez egy népbetegség, csak sajnos kevesen ismerik fel. És elkezdtem gyógyszereket szedni, ami persze egyből jöttek a kilók után, a gyógyszer után. Bár Gabi mindig nagyon figyelt a súlyára, helyesen étkezett és sokat sportolt, képtelen volt leadni a combján lévő kilókat. Ez őt magát nem is zavarta volna, de egyre több kellemetlen megjegyzést kapott, elsősorban női rajongóitól. Ugyanaz az ember Jennifer Lopezre, vagy akár Shakirára, vagy Niall Ramsra azt mondja, hogy hú, és ez milyen jó nő. Gabi egyébként a többi testrészével teljesen elégedett, mellműtétre például nem készül. Egyetlen gyenge pontja van csupán, ez pedig a füle. Ha most megnézitek, az egyik jobban eláll, mint a másik, és ez azért van, mert ezt a fülemet 3-szor műtött. Melyik van jobban elállva? Nem is tudom. Mindegy, szóval melyik nincs annyira elállva, azt 3-szor műtötték, és az azért van jobban odasimulva, és így nem egyenletes. A feketehajú énekesnő tehát már rutinból fekszik dr. Ivanics György szikéje alá, 2-3 hónap múlva pedig már őzike lábakon tipeg majd a színpadon. És végre talán már a női rajongók is csak a hangjára figyelnek majd. Sziszi Bezzeg